Sziasztok! És üdvözöllek az én YouTube channelömhöz. Egy hónapja csináltam egy videót máltaiul, mert ha én tudok beszélni máltaiul, mert ha én Máltán élek. De abban a videóban megmondtam nektek, hogy én magyarul is tudok beszélni, meg angolul is, és azután nagyon sokan mondták nekem, hogy csináljak itt videót magyarul. Szóval a mai videómat magyarul csinálom. A legelső dolog, amit akarnék kimondani ebben a videóban, az, hogy tudom, hogy nagyon biztos, hogy nagyon furcsán hallatszok, mert hogy én máltai vagyok. Én itt Máltán születtem, én itt Máltán élök, és az én magyaromat úgy ejtem ki, vagy úgy kimondom, mintha máltaiul vagy angolul beszélnék. Szóval tudom, hogy valamik dolgok nagyon furán fognak hallatszani, vagy nagyon másmilyenül, de remélem, hogy megérthettek. A mai videómat magyarul csinálom, és remélem, hogy tetszik nektek. Remélem, hogy azért is fog tetszeni, mert hogy a mai videóm egy parókáról lesz. Tudjátok, hogy én nekem nagyon imádom a parókákat, tetszenek a szőke parókák, fekete parókák, színes parókák, én nekem minden tetszik. Kájú, minden más nevű parókák, én nekem minden tetszik. És tudom, hogy nektek is, mert hogy mindig kérdezzétek, én is akarnék venni itt parókát, én nekem is kellene egy paróka, de nem tudom, honnan fogom venni ezt a parókát, mert hogy van annyira sok másfajta üzletek, annyira sokfajta márkák, mindennek más ára van, szóval nagyon nehéz lehet venni a legelső parókátokat. Szóval, a mai parókámat, amit fogok bemutatni nektek, silkorlace.com-ból hoztam, egy amerikai üzlet. Ez a websájton van nagyon sokfajta más nevű és más márkás brands, mindnek másfajta parókájai van. Nem tudod, hogyha ezt akarnéd, vagy a másikat, megnézheted egy websájton, mert hogy az ugyanolyan websájton van. Mind a másfajta márkának van egy másfajta ára. Szóval van itt olcsó paróka, vagy van egy sokkal drágább paróka. Én onnan hoztam az én parókámat, és ma be fogom mutatni, hogy hogy rakom a fejemre. The Hair Mamas parókát hoztam, ahogy mondtam, ezt silkorlace.com-ról találtam, szóval ezt a márkát ott találhatod, és nagyon tetszik már is. Itt van benne a paróka. Nagyon szépen jön a paróka, itt van bent, és a dobozban találsz is egy ilyen hajkefét, vagy tangle teasert, megint The Hair Mamas, és hajgumi. Hogyha soha nem vettetek egy parókát, itt megmondja mindent, amit kellene, de ahogy mondtam, ez csak a Hair Mamával, de azt meg kell nézni a másfajta nevű parókákat is. És itt van a paróka! Egy nagyon gyönyörű szőke, sötét szőke, világosabb szőke paróka. Nagyon szépen van megcsinálva, szóval nagyon jó minőségű paróka. Nagyon jó illata van. Hiszem előtte ez meg lett mosva valami nagyon jó sampúval, nekem nagyon tetszik az. És a színe nagyon szép. Legtöbb parókának van egy egész nagy lace anyagja itt bent, ahova oda van rakusgatva mind a haj, és utána vannak weftek, ahogy oda vannak varva a lace-höz. Ez egy kicsit másmilyen. Ez nem is tudom milyen materiál. Elég egy kicsit plastiknak érzik, de nagyon ilyen erős, jó plastiknak, és ahogy láthatjátok, itten alig látszik ki valami. Szóval ez nagyon olyan igazi, realisztik parókának néz ki. Amit észrevettem, ez direkt azért csináltak, hogy nagyon könnyű legyen, hogy felrakt a parókát. Még mielőtt elfejtem, ez a gyönyörű paróka lent lesz a description boxba, szóval csak akartok megvenni, vagy megnézni, vagy meg is nézni Silkorlace-et, mind ott lent lesz, és megtalálhatok akármit akartok. Annyira puha. Nem hiszem, hogy úgy mondják a hajra, de én úgy tudom. Nagyon puha haj. A legelső dolog, amit fogunk csinálni, az, hogy visszafésüljük a hajunkat. Vagy csak kicsit hosszabb a hajatok, legelőször vagy fölrakném, vagy összefonném, és utána alárakni a lace-capnek.
Szóval a legtöbb paróka fog jönni ezzel. Ez az Excess Lace, ami jön minden parókával, és direkt ott van, hogy te levághatod úgy, ahogy van a te saját hairline-ot. Nagyon gyönyörű! Oh! Ez a paróka, nem csináltam vele semmit, ez pont ahogy kijött a dobozból. Mostan van ez a része, amit le fogjuk vágni itt a fejünkön. Holló. Csatoljuk a hajunkat. Tada! Így néz ki a paróka, ahogy mondtam, nem csináltam vele semmit, most csak levágtam ezt, az Excess Lace-öt. Ez egy nagyon gyönyörű paróka, és nagyon-nagyon jól van megcsinálva, szóval hogyha akartok, itt megállhattok. Ez kész a paróka. Én most le fogom ragasztani, mert én nekem úgy tetszik, mert hogy nem jöhet le a fejedről. Na most le fogjuk ragasztani. Ez az én gloom, vagy gellem, vagy nem is tudom, hogy fogom kimondani, ez a waterproof styling gel, a Got to Be Glued, és ez nagyon-nagyon jó, és elég olcsó, hogy leragasszad a parókát. Van nagyon-nagyon sokfajta ragasztók, meg ilyen dolgok, de elég drágák, szóval ez nekem eléggé tetszik, és elég könnyen megtalálható. Fölfordítsuk, vagy kifordítsuk a parókát, elcsatolni. Rakhatok ragasztó egész idáig, de ha nem akartok, nem kellene. Most ráhúzzuk a parókát erre. Most én szeretem lenyomatni ebből kis olcsó kis anyaggal. Úgy érzem, mintha jobban le tud ragadni, szóval így. És most várunk 10 percet, ameddig a paróka leragad a fejünkhöz. Hey. Én nekem elég furcsa a hangom. Hogy tetszik a hajam? Nekem elég tetszik. Elég szép. Én akarnék itt kis több ümföt a hajammal, szóval be fogjuk göndöríteni. És így kész a parókánk. Ez a paróka egyik a leggyönyörűbb, legszebb paróka, ami valaha is volt nekem. Szóval, annyira szép, annyira igazinak tűnik, és de tetszik. Soha nem akarném megvenni a fejemről. Ez az egész videó.
Nem volt egy nagyon különleges videó, nem volt nagyon másmilyen, de akartam bemutatni, hogy milyen másfajta parókák vannak, milyen másfajta márkák vannak, és veheted ezeket a sok parókákat. Jaj, de tetszik! Remélem, ez segíthetett nektek, remélem, hogy ebből tanultatok valamit, ha nem, nem baj. Legalább tanultatok egy kis magyar. Tényleg ne nagyon beszéljetek velem magyarul, nem annyira tudok visszaélni, nem tudok élni magyarul. Ez a paróka majd lent lesz a description boxba, ez, ahogy mondtam, a Silk or Lace website-on fog lenni, és ez a Hair Mama márkás paróka. Nézzétek meg, nézzétek, mi tetszik nektek. Ahogy mondtam, van nagyon-nagyon sok színű, sokfajta parókájaik. Remélem tetszett nektek ez a videóm, remélem kipróbáljátok, és majd találkozok veletek a többi videójaimba. Videó azért hosszú szó. Ciao! Speaking a different language gives you a different personality. Do not fight me on that. I'm way sassier in English and way more timid in Maltese. That's how it is.